Sziasztok! Meg volt a reggeli, és most megyünk a sorszámosztásra, a koncertre. Valéria éppen itt készülődik. Valéria készen van. Készen van. Kint elég hát érdekes időjárás van, nem túl ideális. Nem túl ideális koncert, de amúgy tudod milyen thunderstorm volt itt éjszaka? Igen? Hallod, villámlott és esett az eső, meg minden. Én nem tudom. Mert a Valéria ez 9-kor bealudt, én meg olyan 10 után. Na jó, igazándiból ennyi. Készen vagyunk, indulunk és majd még bejelentkezünk. Fú, a hajam, de rossz. Rosszak a fények is. Na kérem, indul a reggelünk. Már Megreggeliztünk, elkészültünk, és most megyünk Markhallét. Nézd már, lehet itt a turnébusz. Figyelj meg, erre kell menni. Aha. Igen, erre kell menni. Mondtam a Louis, hol tudták? Hát először nem tudták, már erre kell menni. Ja, mert amúgy egy csomóan szálltak meg a hotelünkbe, akik gyanúsan, hát csomóan, akik gyanúsan ide jöttek, szerintem ők is. Itt a Markhall ki van írva, tehát ez nem volt nagy túr. Hűvösebb van nap, mint tegnap. Aha, hallod, ott áll a turnébusz, for real. Aha. De ez az? Hát, ugyanaz a márka. Arra kell menni. Arra mennek én. Hallod ezt? Hallod, ide for real bemehetünk, hogyha nem lennének itt az emberek. De amúgy ott is mennek már Louis, szerintem. Csak jönnek meg autót. Jó, az mindegy. Szerintem Louis-ék ott alszanak valahol. Mi az? Nem, egy koparadja. Szóval most kéne szerintem beosolni. Még mi is bemehetnénk ide. És elbújni valahol a backstage-be. Elbújunk a backstage-be, és utána keresünk egy nagyobb boxot, abba belebújunk, vagy veszünk egy staffos valakivel lelapjuk a staffos kártyáját, és bent vagyunk, ennyi. És majd csak ilyeneket mondunk, hogy ki csomagért a Live Nation számláját. Ez onnan jött egyébként, hogy amikor a pesti koncerten voltunk, és elmentünk a közeli benzinkútba pisilni, akkor valaki random ott vette a jegyet, és így mondta magyarul, hogy milyen jegyet? A jeget. Ja, jeget. Sokat vagyok. És mondták, hogy akkor a Live Nation számlájára kérik, és az bizisten, hogy ezt túljéknak kérték egyébként. Persze. A Red Bullhoz a jeget. A vodka Red Bullhoz a jeget. Tehát, hogy ez szerintem egy használható terv. Ez megfontolandó. Úgy lesz ez bele. Nézzétek, már látszik, hogy rakják a barikádokat oda. Nem tudom, hogy lesz berendezve, mert nem látszik át annyira az üveg. De amúgy szerintem ez egy családiasabb légkör lesz, mint az eddigiek, amiben voltunk. Thank you. Amit mir? Die rechte Hand. Most jól mutatjuk, hogy mutatjuk. Na, megvannak a sorszámaink. Jelentsen ez bármit. 8000 fős a
halénak a kapacitása. Ez megnézem, hogy ez most ez 8. Körülbelül a harmadánál leszünk. Nagyon jó. Nem tudom. Fú, jó. Akkor olyan, nem tudom, középtájt lehetünk. Igen, az a helyzet, hogy mi elengedtük teljesen a barikádot, úgy voltunk vele, De hogy mit tudsz csinálni? nem tudunk semmit csinálni, de hogy szerintem mi könnyebben engedtük el, úgyhogy már álltunk ott 3-4-szer, mint valaki, aki bőgve jött ki a sorszámosztásról. Szegény. Jó, most indul. Azokat a nagyobb láncsikatokat, azok is oda mennek, hogyha ráközelítesz. Most mi az tramről most szálltak le nagyobb ilyen lánccsapatok. Mindenki oda vagyok, látszik. Csomó mindenki merchben van. Igen. Mi most éppen kijöttünk a városba kajálni. Megyünk be a városba, úgy érted? A Hauptbahnhofhoz. Hát, hogy kijöttünk a városba. Kijövünk a városba kajálni. Ők is oda jöttek. Egyértelmű. Csak azzal a különbséggel, hogy szerintem nekik még nincs számunk. Nekünk már van, igen. Aha, ez a... Ja nem, de nem. Nem, ez nem a miénk. Át kell kelnünk. De jó kisütött a nap, amúgy fúj a szél, meg amúgy nincs olyan jó idő. Hát meg ott ráadásul 1,5 órát sorban állni nem volt olyan kellemes a... Igen. Na jól van. Majd még bejelentkezünk. Ez valami borzasztó. Ez egy interspár. Ez botrány. Ahol ugye húsvét hétfő. Ezzel volt vagy nyitva. Le van zárva az egész bolt. Hogy jutsz oda? Az anyuka. De ott is le van zárva. Ott is le van zárva. Nem látod? Ott se tudsz menni. Le van zárva. Ezt nem tudom. Megy oldalról. Nem tudom. Erről. Sorry. De ezt nem értem. Ezt nem értem. Mi? Nem tudom. Nincs. Le van zárva a fél volt? Ez mégis ott vannak emberek. Ez hogy lehet? Az, hogy ott a másik ajtón kell bejönni. Ezt meg énekel is hozzá. De playback-el. Baby, be mine tonight, baby, be mine tonight.
gives me shame. I'm staring at the floor. Somebody's got me trained on the ones that know you're not here anymore. I'm still wondering what you're up to. Not for the first time, not for the last time. Kill mine, kill mine, kill mine, kill Na, nem kezdjük újból. Na, úgy döntöttünk, hogy az lesz a legjobb, hogyha felvesszük külön, és elmeséljük a koncertnek a történéseit. És szerintem először kezdhetnénk a sorszámosztással, nem? Pardon. Igen. Hogy hát igazából azért, hogy már otthon vagyunk. Otthon vagyunk már 3 hete, szóval hogy ez már ettől rég történt, régen lement a koncert, de nem ez a lényeg. Emlékeink, mintha csak tegnap történtek volna, azért ne túlozzunk. Tehát azért mentünk ki délelőtt 10-re, ugye? Tehát igen, kimentünk délelőtt 10-re, mert azt mondták, hogy délelőtt 10-től van a sorszámosztás. Ez a sorszámosztás, ez egyébként egy új keletű dolog ebben a fandomban, mivel eredetileg ez úgy volt, hogy régebben kempelés volt, és akkor a fanok sokszor már így napokkal előtte kimentek a koncert helyszínére, és akkor ott sátraztak, és basically maguknak csinálták a sorszámozást, viszont ezt az idei turnén megváltoztatták, és ezt Louis-nak a teamje találta ki, hogy szeretnék, hogyha azok az emberek is első sorba kerülhessenek, akik nem voltak ott a igen, akik nem feltétlen vesznek ki ezért szabít, hogy ott tudjanak lenni már a helyszínen 3 nappal korábban, és igen, ezért találták ezt ki valószínűleg, hogy sokkal ferebb legyen a system, meg ilyenek, és kimentünk 10-re, 10 után kicsivel,
és Igen, megkaptuk a sorszámot, ez benne van. igen, az benne van, de hogy igazándiból egy jó 1,5 órát álltunk szerintem sorba, vagy 1 órát, és akkor azt láttátok, ott mutattuk is, hogy hanyas sorszámot kaptunk. Délután 4-re kellett visszamenni, akkor már sorban állítás volt, mindenki beállt szépen a kis saját kis szekciójába, fel voltak sorszámozva, így 100-asával az emberek, hogy ki hol van. Igen, ez is benne van. Ez is benne van. Jó, ugorjunk ennek szerintem. nincs jelentősége most. Hát, hogyha elmesélem, így segít ez nekem, hogy visszahívjam az emléket az emlékezetembe. Jó, rendben. Tehát, hogy nem tudom, hogy te itt most miért mondod úgy, hogy én mondom az egész, viszem a hátamba most ezt a dolgot. Meséld el nyugodtan az egész Na, napot hát akkor. Ki fogjuk akkor vágni, hogyha nem jó. Tehát akkor. Igen. Ott tartottál, hogy Nyitják a kapukat, szekcióban. nyitják a kapukat. Jó, akkor ugorjuk oda, hogy nyitják a kapukat, bementünk szépen, és odaálltunk tudatosan, ahol a hangosítást csinálják, az nagyjából a teremnek, vagy igen, a teremnek ugye a 3/4 környékén volt, nem? Durván. Szerintem Vagy körülbelül felénél? A felénél. A felénél. És akkor odaálltunk igazándiból a hangosító kordonokhoz, és igen, És egyébként azt figyeltük, hogy addigra- hogyan hangosítanak. Igen, azt figyeltük, hogy hogyan hangosítanak, mert soha nem láttunk még ilyet közelről. És aztán elkezdtek szépen, nyilván addigra már az első sorok bőven tömve voltak, nyilván mindenki minél előbbre próbált jutni, de mi maradtunk ott, és akkor végül is a koncert végéig ott voltunk. Egyébként, ami még érdekesség, hogy egy idő után megjelentek ugye a Zaráék is, aki Louisnak a barátnője, meg Oliék, meg igazán jó pár ismertebb ember így a teamből. És akkor Zarának integettünk, nagyon cuki volt, visszaintegetett, illetve elkezdődött a koncert, úgyhogy szerintem jó élmény volt, mármint, hogy ilyenben még nem volt részünk. Sok barikádnál álltunk már, de ilyenben még nem volt Nem részünk. álltam egyszer, nem álltam barikádnál. Hogy az anyám már ne álltál volna a barikádnál? Szigetnél. Szigetnél is álltál barikádnál, ott álltál mögöttem. Ne ideges is, hogy nem álltál barikádnál. De nekem volt már olyan élményem, hogy hátul állok. Akkor ezt most mondhatod, és elmondhatod nekik, hogy neked már bizony volt, nekem még nem volt olyan, mert én még mindig előnyomorogtam. Tehát ezt eddig is elmondhattad volna. Tehát közben vághattál volna, hogy hé, már pedig én álltam. Nem álltam szerettem volna hátul. közben vágni a szabadba, mert te nagyon beleélted volna a magyarázásba, úgyhogy gondoltam, hagyom, hogy beleélj. De hogyha egyébként vannak észrevételeid az eseménnyel ennyi. kapcsolatban, akkor Ennyi még azt igazából. mondhatod. De neked volt, és akkor most összehasonlítod, hogy melyik volt jobb. Ja, és igen. Nem tudom, végét hozzátegyük? Nem. Az végét nem tesszük hozzá. Jó. Végül is akkor ez homályban maradt, hogy ez homályban maradt, hogy mi történt utána. Igazániból És közben. visszamentünk, közben és utána visszamentünk a hotelbe, és Ittunk egy végtére meleg is. teát. Igen, lezuhanyoztunk, nagyon örültünk, mert nagyon átfagytunk előtte. Be voltam rekedve. Be volt rekedve a Valéria, igen, nagyon jól esett a forró zuhany, meg a tea, és akkor még kicsit dumáltunk, meg így emészgettük a dolgokat, és akkor utána meg elaludtunk, mert reggel meg aztán keltünk viszonylag időbe, hogy reggelizni tudjunk, meg utána mi már csekkoltunk ki aznap, másnap. De ez úgyis benne lesz a következő vlogban. Szerinted? Elmondtunk mindent? Szerintem mindent. Mindent, amire csak kíváncsiak lehettek.